Hanna ozogavaszka, ez aztán a gond. Sétálni ment a zöld hernyó, csupa víz lett a lába a harmattól. Haci! Düsszög. Haci! Nem járhatok mezitláb, cipőt kell vennem, és ment a cipészhez. Kérek 10 pár cipőt. 10 párat? Álmélkodott a cipészmester. Igen, mert nekem húzlábam van. Szentségeség, hiszen nincs is annyi bőröm raktáron, csak rendelést vertek fel. Alaposan megdolgozott a cipész a 10 pár cipővel. Vart, csak vart, varogatott, míg végre elkészült a 20 darab cipő. Becsomagolta, elvitte a megadott helyre. Keresi az ismerős hernyót, de sehol sem találja. Egy káposzta föld felett szép fehér pillangórabdás. Bocsánat, nem látott erre egy zöld hernyót? 10 pár cipőt rendelt nálam, most hoztam el. Á, kiáltott fel a pillangó. Hiszen én voltam az a zöld hernyó. Igaz, megrendeltem a cipőket, de az már olyan régen volt. Addig dolgozott a cipőimen, míg közben pillangóvá lettem. No és most mi lesz? Rémült meg a cipész. Most már nincs többé lába? Dehogy nincs! Először is csak 6 lábam van, másodszor, én már egyáltalán nem járok a földön, csak röpködök. Mi szükségem nekem cipőre? Ez az.